Bugagömb felirat. Székely rovásírás. Szeretnék reagálni egy tisztelt kollégára, aki megfejtette a Bugagömb feliratokat, és megoldásnak a székely rovásírást találta. Én magam a videó láttán azonnal kétségeim voltak, mert a rovásírásnak szögletes karakterei vannak, viszont a Bugagömbön ívesek a karakterek. A karakterek ismerősek voltak, és én azt gyanítottam, hogy az egyiptomi halottas könyvben kell megtalálni. De megelőzött egy angol úriember, kinek a beceneve Nyitott Elme. Ő van jelenleg a csúcson, én szerintem. A Danny Sheehan által bemutatott UAP-kon vésve látott szimbólumok ugyanazok, mint amelyeket a magasabb szellemek megidézéséről és a velük való kommunikációról szóló régi könyvekben találhatunk. Az alábbi képeken a 3. századig visszanyúló zsidó és görög mágikus rituálik szimbólumai láthatóak, amelyek még régebbi egyiptomi mágián alapulnak. Az első felirat megjelenés. Az ezüst lamella amulet, amely angyalak nevei vagy mágikus jelek szerepelnek. Egy vékony, ezüstlemezből készült talizmán, amelyek ősidők óta használnak védelem vagy spirituális célokra. Ezek az amulettek különböző vallási vagy mágikus hagyományokban, főleg a késő ókori zsidó, keresztény és gnosztikus környezetben terjedtek el. De hasonló tárgyakat találtak az antik görög-római kultúrában is. Az amulet felépítés és jelentősége. Az ilyen lamellát általában szent, védelmező nevek, angyalok vagy arkangyalok pecsétjei, speciális betűk, mágikus szimbólumok vagy titkos írásmód díszítik. A jelek gyakran nem értelmezhetőek hagyományos írásként, inkább mágikus szignatúrák, amelyek erőt tulajdonítanak a tárgynak. Ezek célja, hogy viselőjét megvédjék a bajtól, a rossz energiáktól vagy betegségektől, de gyakran szerencsét, isteni kegyelmet is közvetítenek. Az angyalok szerepe. A dicsőség angyalainak elnevezés tipikus zsidó-keresztény mágikus szövegekben, ahol angyali közbenjárásért, oltalomért vagy gyógyulásért fordulnak hozzájuk. A pecsétek vagy mágikus ABC-k az angyalok erejének közvetítői, és sokszor csak beavatottak számára volt ismert a pontos jelentésük. 2. megjelenési forma. A könyvek. A képen látható jelek körébe tartozó mágikus írásokkal és szimbólumokkal valóban megtalálhatjuk olyan régi könyvekben, amelyek magasabb szellemek megidézéséről, velük való kommunikációról és az ehhez tartozó rituálékról szólnak. Az ilyen szigiláris és titkos írásrendszereket leggyakrabban grimóriumnak, mágikus könyvek, mágikus naplók és okkult kézikönyvek tartalmazzák, amelyek közül több világszerte ismert és kutatott klasszikus mű. Klasszikus könyvek magasabb szellemek megidézéséről és mágikus jelekről. Klavikúra Salomonis, Salamon kulcsa vagy Salomon key. A legismertebb középkori grimonárok közé tartozik. A szellemek, angyalok és démonok megidézésére, irányítására szolgáló utasításokkal és mágikus ABC-kkel, szigilákkal együtt. Lemegeton, azaz Lesser Key of Solomon, vagy Lesser Key of Solomon szintén részletes listát ad a szigilákról, amelyek célja adott szellemi lények megidézése és kommunikációja. Különösen híres a 72 Geotia démon pecsétjéről szól. Magical Calendar, Magical Calendar. Ez a mű
számos angyali szigillát és asztrológiai szimbólumot rendszerez, többek között a magasabb szellemek megidézésére használatára. The Book of Abramelin. Az Abramelin módszer révén angyali és démoni entitásokkal való tudatos kapcsolatfelvételt ígér. Benne rendkívül összetett mágikus kódokkal és szigillákkal. Picatrix, egy arab asztrológiai mágikus kézikönyv, amelyben bonyolult mágikus szimbólumokat és rituális jeleket találunk, és ezek befolyásolhatják a szellemeket, bolygókat. Kitab Safka ol Mastaha, egy ősi ABC, Ibrim Vasiától. Az egyik legrégebbi ismert gyűjtemény az okkult ABC-kről, mágikus írásjelekről, amelyeket szellemek megidézésére, titkos tudás átadására használtak a korai arab, perzsa és egyiptomi mágiai hagyományokban. Ezekben a könyvekben részletes magyarázatokat, szertartás leírásokat és szigilla gyűjteményeket találunk, melyek gyakran ilyen stilizált, pontozott vagy áthúzott vonalakat, titkos mágikus karaktereket tartalmaznak, mint amilyen a képen is látunk. A Buga gömbön mutatott jelek az úgynevezett mágikus ABC egyik változatát idézi. Értelmezés. Tehát a jeleket láthatólag kézzel vésték rá a gömbre. Valószínűsíthető, hogy nem a gömb készítői vésték rá, hanem a gömböt az ókorban valaki kézbe fogta, és maga véste rá az írást, hogy az írással megidézze a készítőket, akikről azt feltételezte, hogy démonok, szellemek, vagy más létsikról való lények. És lehet, hogy nem is tévedett ebben az utolsó gondolatban, hogy a készítők másikból, dimenziókból való. A gömbnél felmerült, hogy meghajtás, térmeghajtás, és a dimenziók metszésén szörfözik. Ezáltal tud haladni a térben, mozgó alkatrészek híján. Remélem, a további vizsgálatok igazolják az elméletet. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!